Szép estét kívánok, köszöntöm az Agrárinfo nézőit. Elnök választó küldött közgyűlés tartott a Magyar Állattenyésztők Szövetsége. A küldött közgyűlés egyhangú szavazással megválasztotta az új elnököt, aki nem más, mint Zászlós Tibor, a Mezőfalvai Mezőgazdasági ZRT vezérigazgatója, a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara mezőgazdaságért felelős alelnöke. Tisztelettel köszöntöm. Jó estét kívánok. Jó estét kívánok, gratulálunk. Köszönöm szépen. Idézek öntől, sikeres állattenyésztő csak az lehet, akiben kellő elszántság és alázat van a szakmája iránt. Ugye ezt osztotta meg a közgyűléssel, és ugye hozzátette, hogy aki szerint, mármint ön szerint, hogy soha nem volt ennyire jó a csillagok állása ahhoz, hogy az állattenyésztők hangját a kormány ne csak meghallja, ami fontos, de a javaslatokból konkrét intézkedések, illetve eredmények szülessenek. Nos, ennek tükrében kérdezem, hogy melyek azok az alapvetések, amelynek mentén ezt az új pozíciót betölti. Előtte azonban beszéljünk egy kicsit arról, hogy ott volt Nagy István miniszter úr is, aki az új állattenyésztési törvényről mondott néhány szót. Nézzük az új állattenyésztési törvény szempontrendszerét, kivonatosan természetesen. A törvény szempontrendszere igazodik nagyjából az előzőhöz. Nyilvánvaló, hogy mivel az 25 évig volt érvényben, és ez nem kis dolog, a rendszerváltást követően, hogy egy állattenyésztési törvényhez igazából 25 évig nem kellett hozzányúlni, az azt jelenti, hogy a genetikai alapok, állattenyésztési genetikai alapok védelme, ennek működési rendszere, és hát nyilvánvaló törvényi szabályozása, a közigazgatási szabályozást is beleértve, van ebbe a törvényben manifesztálva. Tehát mikor, ki, hogyan, milyen körülmények között tud tenyészállatot elállítani, milyen szabályokat kell figyelembe venni a tenyészállat előállítása során, a piacokon való megjelenés során, és ezeknek az igazolási rendszere során. Tehát nagyon röviden ennek a részletezése maga a törvény. Ez annál is inkább fontos, ami persze még nem jelent meg, hanem széleskörű társadalmi vitán volt, és hát most van a parlamenti előkészítése, hiszen már 2 évvel ezelőtt megjelent az uniós állattenyésztési szabályozás, amely alapján most november 1-től ez életbe is lépett. Tehát az uniós szabályozás, amelyik jelenleg felülír mindenféle más törvényt, azt mondja ki, nagyon hézagosan mondom, hiszen ez egy szélesebb körű szabályozás, hogy lehetséges bármely állatfaj tenyésztő egyesületéből, hogy több is legyen az országban. Tehát ha most azt mondom, hogy Hereford egyesület, akkor ebből több is elképzelhető, akár külföldről beérkezve az országba, akár pedig a magyar egyesület határokon túl is terjeszkedhet. Hát azért legyünk tárgyilagosak, hogy bármennyire is színvonalas és eredményes nemzetközi tekintetben a magyar állattenyésztés, a tenyésztési vonalt húzom alá, mert nyilvánvaló az állattartás, hízlalás vonatkozásában vannak számtalan teendőink, ugyanúgy persze a tenyésztés tekintetében is, de mivel Magyarországon színvonalos állattenyésztés folyik, ettől függetlenül a multik számára, tehát a multinacionális tenyésztő szervezetek számára, hát ez egy nagyon kívánatos helyzet. Ne higgyük azt, hogy mi fogunk tudni mondjuk Franciaországba terjeszkedni, vagy Németországba a tenyésztés tekintetében. Inkább valószínű, hogy ők tudnak ide bejönni. Viszont azt azért lássuk be, hogy nem biztos, hogy az a fajta megoldás, ami hát eddig is megmutatkozott az ilyen terjeszkedések tekintetében, hogy az elején hát kedvező anyagi és egyéb feltételrendszerrel bevonják az embereket, a későbbiekben pedig hát nyilván sokkal nehezebb a kilépés ezekből a rendszerekből, amikor már a negatívabb hatások is érhetik. Mit értek
ez alatt lehetséges, hogy az elején a méltán híres magyar tenyésztés szigorúbb feltételeket szab egy tenyészállat előállításra, mint esetlegesen egy külföldi. Ezért lehetséges, hogy valamennyivel olcsóbb tud lenni, akár ezáltal, akár oly módon, hogy áldoz a piacszerzés érdekébe, amire ugye hát a tőke plusz nincs meg a magyar tenyésztő szervezetekben. És hát a magyar gazda, ha nem gondolkodik tovább évekkel előre, akkor azt mondja, hogy hát itt ez olcsóbban fogja nekem állatonként igazolni a tenyésztési elveket, tenyészállathoz szükséges különféle megfelelő járatlevéltől kezdve, hogy ne soroljam mindazt a törzskönyveket, ami értelemszerűen szükséges e tekintetben, tehát inkább hozzá fogok igazodni. Na most az azért nem jó, ha mondjuk egyébként sem túlzottan nagy tenyésztő szervezeteink. Van olyan, ahol a szarvasmarhánál pár ezer darab van, van, ahol pár tízezer darab van, hát nagyon szétforgácsolódik. Igen, ugyanakkor nagyon fontos, hogy, és ez kihívás, hogy az unió szabta keretek között ez az új törvény azért megerősítést és védelmet is nyújt a gazdáknak. Mindenképpen, és ezért kell ugye a magyar rendelkezés is, ami hát természetesen meg kell, hogy feleljen az EU-s jogszabályi háttérnek, egy ernyőt tudjon vonni azért a gazdák fölé, hiszen a külföldi tenyészszervezeteknek is a működését azért a magyar hatóságok fogják engedélyezni. Tehát megvan az a protokoll, és hát nyilvánvaló a végrehajtási utasításban részletesen meg is fog jelenni, amely alapján külföldi tenyészszervezet magyarországi működését szabályozni, illetve engedélyezni lehet. Tehát ugyanúgy, mint más földdel és mással kapcsolatos rendelkezések vonatkozásába, akár a multinacionális áruházláncok tekintetébe is meg kell azt a szabályozást hozni, amely a, még egyszer mondom, az EU-s törvények mentén, rendelkezések mentén, de nem sértik azokat a magyar érdekeket, amit hosszú évtizedek, netán évszázad során elődeink megszereztek, letettek az asztalra, az utódok pedig tisztességgel folytatták, ez nem veszhet el, és nem mehet veszendőbe. Tehát az uniós jogszabály elsőbséget élvez, ugyanakkor a nemzeti szabályozás is ezzel kompatibilis. A nemzeti szabályozás ezzel kompatibilis tud lenni, és nyilvánvaló, hogy azokra a szegmensekre fog erőteljesebben fókuszálni, amelyek a gazdák és a tenyésztő gazdák érdekeit képviseli, hiszen nincs rosszabb, mint hogyha egy tenyésztő szervezet, tehát itt a Magyar Állattenyésztők Szövetségére is gondolok, nem kiszámítható tevékenységet folytat. Tehát a kiszámíthatóság az két oldalról is rendkívül fontos. Egyrészt a gazda termelési biztonsága tekintetében, hiszen ha kiszámíthatatlan piaci viszonyokra, kiszámíthatatlan elvárási rendszernek akar megfelelni, akkor ez ugye súlyos gondokat jelent. A másik pedig, hogy ezzel a kiszámíthatósággal tud olyan haszonra szert tenni, amivel a tenyésztő szervezetek és a törvény szava is hát tükrözi a szavak és tettek egységét. Tehát a szavak és tettek egysége nélkül nincs kiszámíthatóság. Ez tenyésztő szervezetre, törvényi végrehajtásra is vonatkozik, és hát nyilvánvaló piaci szegmensekre is. Tehát kivételesen fontos a hatékonyság és az eredményesség növelése. Ennek tükrében ugye a vidékfejlesztési program sokat segít, például az a 6 program, amit most vár kidolgozásra, hiszen a pályázati felhívás már megjelent. Ezek melyek? Melyek a legfontosabb ismérvei? Erre egy pillanat múlva visszatérünk, de még az előzőhöz, ahogy szerkesztő úr is mondta, a kiszámíthatóság és az eredményesség. Hát én általában egy ilyen szervezet stratégiai céljai elé 3 dolgot szoktam helyezni. Ez 3 alappillér. Ez pedig a törvényesség, hiszen e tekintetben a be nem tartott
törvények vonatkozásában súlyos károkra kerülhet sor, a vonatkozásban, hogy bizalmi termék, ugye a tenyészállat előállítás és a tenyészállatokkal kapcsolatos tenyésztési munka, a kiszámíthatóság és az eredményesség, ezek azért összefüggnek, és ez egy stabil háromlábú szék tud lenni, hogyha betartjuk őket. Vidékfejlesztési program, mert nem elkerülni akarom a kérdést. Gyakorlatilag vannak még nyitva pályázatok. Ezeket a viszonylag kevés nyitva álló pályázatokat át kell tekinteni, meg kell pályázni őket, és hát lesznek pillanatokon belül idézőjel nyit és bezár, mert hát nyilvánvaló 20-ig van, ugye a kapnak a jelenlegi érvényessége, az úgynevezett lehulló pénzek. Lehulló pénznek nevezzük azokat, amikor pályázatot visszaadtak, vagy pályázatot a hatóság valamilyen módon visszavont, és nem került az a pénzösszeg felhasználásra, ugye a pályázati tevékenység során, ami meg volt hirdetve. Ezekre nyilvánvaló az Agrárminisztérium is, és ennek a vidékfejlesztési államtitkársága is fog olyan javaslatokat tenni, hogy ezek még határidőn belül, tehát az uniós határidőn belül felhasználásra kerülhessenek. Lehetséges, hogy nem azt a hagyományos módszert fogja a minisztérium és az államtitkárság választani, hogy hát akkor a leggyorsabb megoldás az, hogy géppályázatot hirdetünk meg, mert azt ugye pillanatok alatt meg lehet pályázni, viszonylag gyorsan meg lehet venni, ki lehet fizetni, oda lehet adni a uniós pénzek ebéli dolgát, amit nem zárok ki, mert az is fontos, hogy egy gépberuházás megvalósuljon, de törekvés van arra, hogy ezen rövid időn belül is még hosszabb távú célok meghatározására lehessen pályázatokat nyitni. Igen, amelyeket most néhányat hadd soroljak fel. A szarvasmarha terepek, tartó telepek korszerűsítésére 38 milliárd forint, sertés tartó telepek, illetve baromfi tartó telepek korszerűsítésére 31 milliárd forint egyként, jó és kecske tartásra pedig 680 millió forint keretösszegű pályázat szolgál. Ezek iszonyatos összegek, mármint a köznapi ember számára. Ugyanakkor valljuk meg, hogy amit ön mondott az imént, hogy nem gépeket veszünk, hanem a jövőre gondolva a korszerűsítés, tehát a szarvasmarhatartó telepeknél, sertés ágazatban nem különben, kiemelten fontosak. Hát rendkívül fontosak. Tehát azért lássuk be, hogy a mindenféle korszerűsítés és pénzügyi befektetések ellenére a telepeink nagy része, hát kivétel, amelyiket most építettek, tehát ugye a telepeknek van egy átlagkora, az azért nem kedvező. Egyáltalán nem kedvező a szarvasmarha sertés vonatkozásában sem, tehát ezekre a pályázatokra rendkívül nagy szükség van. Az, hogy ezekben a pályázatokban más forrásokból való átcsoportosítás, ez még nem lehulló pénz gyakorlatilag, történt összegbővítés, az annak a következménye, hogy nyilvánvaló a hatóság világosan látja, és hát a kamara is jelezte, hogy óriási áremelkedések vannak az építőipari beruházások kapcsán, hiszen a GDP pörög, a lakásépítés is pörög, az építőipar teljes mértékben magára talált, piaci szűkülés van a tekintetben, hogy kevesebb az építőipari kapacitás, mint az igény, hát ez óhatatlan árfelhajtó hatással van. Az árfelhajtó hatás pedig egyértelműen azt mutatja, hogy amikor be lett adva egy pályázat, az kisebb összeg, végösszeggel volt meghatározva, hiszen az akkori ajánlatok, az akkori építőipari kapacitás kihasználást mutatták. Közben bírálat, különféle adminisztratív idő eltolódások miatt ez közben szinte napról napra változik, mint ahogy érzékeltük, hogy akár két évvel ezelőtt mennyi volt egy lakás ára Székesfehérváron, és most mennyi egy lakás ára. És mire a közbeszerzési eljárás lezajlik, addigra a nő egyértelműen. Így van, és ehhez azért alkalmazkodni kell valahol annak a hatósági rendszernek, ami nagyon nehéz, mert az Európai Uniós jogszabályok azért meglehetősen sarkosak, meglehetősen szigorúak.
sokszor változtathatatlanok. De hát mindenképpen itt a gazdálkodó érdekeit kell figyelembe venni, és minden lehetőséget meg kell ragadni a kamara részéről is, de hát értelemszerűen a Magyar Állattenyésztési Szövetség részéről is, hogy a kamarával, minisztériummal együttműködve ezeket a lehetőség szerint megváltoztassa. Erre említettem én teljesen egyértelműen, hogy soha nem látott fogadókészség van a hatósági oldalon is, az érdekképviseletek vonatkozásában is arra, hogy egy valóban intenzíven működő állattenyésztésünk legyen. Azok a tematikus napok, amit miniszter úr megtartott az elmúlt hónapok során a Agrárminisztériumban, akár a baromfi, akár a tejelőmarha, akár a húsmarha, és most hagyd ne soroljam el, mindegyiket, ezek nagyon-nagyon egyértelműen arra irányultak, hogy a gazdák, a gazdálkodók mondják el a problémáikat. Valóban a hatóságnak ezen része találkozzon azzal az elodaszhatatlan döntési kényszerrel, amit hát miniszter úr nem csak a szavaiban, hanem az eddig megvalósított tetteibe egyértelműsített, hogy a gazdának az legyen végső soron a dolga, hogy hát napi munkával, verejtékével termeljen, mert ezt kell biztosítani a jogszabályi háttérnek. Az állattenyésztésben no man is tolman nagyon-nagyon fontos, kiemelten fontos a tenyészállat és a szaporítóanyag. Mit tehet a szövetség azért, hogy ne szoruljunk túlságosan a külföldi tenyésztőkre? Történhet-e ebben előrelépés a következő időszakban? A külföldi tenyésztőkre való szorulás az többes megközelítésű. Egyrészt a fajták, másrészt a tenyésztő szervezetek. Tehát ha azt mondjuk, hogy a Holstein Fries az egy külföldi fajta, ettől függetlenül Magyarországon olyan színvonalon tenyésztik a Holstein Fries-t, hogy teljes mértékben tenyész állat előállítói vagyunk. Nyilván, hogy időnként azért a világ legszínvonalasabb tenyész állat előállító telepén nevelkedő bikák spermái használva, és különféle tenyésztő szervezetek spermáit használva, de Magyarországon is van nyilvánvaló ilyen jellegű előállítás. Mindenképpen azt kell mondani, hogy az elmúlt évtizedek során a Holstein Fries már majdnem honosult a tekintetben, hogy egy magyar tenyésztési irány van, amely ehhez a rökhöz kötődik. Tehát nem igaz úgy az állítás, hogy akkor hát mi ne hozzunk be sehonnan tenyész alapanyagot, hanem ezeknek a legkorszerűbb technikáknak a felhasználásával állítsuk elő azt, amelyik ide a legjobban adaptálható árérték és egyéb megjelenés vonatkozásába. Ezért fontos az, hogy akár a húsmarha fajták vonatkozásába is ezekre figyeljünk oda, a keresztezésekkel próbáljuk előállítani azt a fajta szortimentet, ami egyrészt keresett a piacon, másrészt pedig ebbe a bizonyos éghajlatváltozásba is megállja a helyét. Tehát nem véletlenül lett behozva a ausztrál Grey Murray fajta, amelyik nyáron a tűző napsütés sokkal-sokkal jobban viseli, mint akár az őshonos magyar tarka is. Hiszen a szőr színezete és különféle visszaverődési faktorok azt mutatják, hogy bizony ez a fajta sokkal jobban bírja a ma már itt is megjelenő néha sivatagi hőségeket, ugye a nyári időszakban a hőségnapok számának a növekedését. Ha már az őshonos fajtákat említette, akkor mit kell tennünk, vagy mit tehetnek önök az őshonos fajták megőrzése védelmében? A őshonos fajták megőrzését értelemszerűen a MÁSZ ernyő szervezete alatt ugye az őshonos egyesületek végzik.
tehát a Magyar Szürke Marha Tenyésztők Egyesülete, Magyar Racka Tenyésztők Egyesülete, tehát hagyd ne soroljam be föl a Magyar Tarka Tenyésztők Egyesülete, tehát mindegyik őshonos fajtának van fenntartó egyesülete, amelyek a tenyésztésüket, ezeknek fenntartását, és hát nyilván a protokollját a törvények által meghatározott rend szerint végzi. Tehát ezeknek az erősítése. Tehát minden egyesületnek, akár anyagi értelemben, akár pedig hatáskörbeli erősítése, hiszen erős MÁSZ és jól működő MÁSZ csak erős tagszervezetek által képzelhető el. Tehát semmiképpen nem szeretném, és stratégiailag nem is tudok egyetérteni vele, hogy a MÁSZ-t alkotó tenyésztő egyesületeknek akár a jogkörét, akár hatáskörét, akár pedig az erejét szűkítsük. Az megint más dolog, hogy az Európai Uniós szabályozás azért kimondja, hogy országonként ugye ezeket a tenyésztési szabályozókat egy tenyésztő szervezetnek kell valahol meghatározni. Most, hogy az egy hatóság lesz, vagy a minisztériumban lesz, vagy más kapja, ez még nyilvánvaló kérdés, de ez nem azonos a tagszervezeteknek, a hatáskörének és súlyának a szűkítésével. Ugye egy ilyen egyhangú szavazás mindenképpen pozitív megerősítést jelent a jelöltnek is, és általában a szövetségnek is, hiszen azért tudjuk, hogy számtalan olyan tagja van, akik kivételesen fontosak az állattenyésztésben Magyarországnak is. Kívül, belül, tehát export-import szempontjából is. Ön mit gondolt a jelöléskor, hiszen nagyon is jól tudjuk, hogy rengeteg dolga van, tehát itt a felsorolni nem tudom, és ehhez kell egy jó csapat. Hogy ezt bírja, igen. Nagyon-nagyon nehéz helyzetben voltam, mert nyilvánvalóan az ember valahol zsigereibe érzi, hogy akar egy közösségért tenni, a agrárium nagy közösségéért. Ezért vállaltam a kamarai tisztséget, hiszen jó párszor mondtam, hogy ne csak fehér asztal mellett bosszankodjunk, hanem nézzük meg, hogy tudunk-e tevőlegesen valamit tenni a gazda érdekében, hogy mind kevesebb legyen az a bosszankodás, amit életszerűtlen jogszabályok is többek között hoznak. Na de hát amikor az állattenyésztés kerül szóba, hát azt mindenki tudja, hogy az a szívem csücske. Tehát amikor az ember mindenen belül még olyanért tud pluszba tenni, ami az élete, ami a szerelme bizonyos értelemben, tehát munka szempontjából, amit szeret csinálni, hát akkor nem tudod és nem lehet nemet mondani, mert valahol ezek a dolgok később visszaköszönnek. Tehát a gazda és a gazda verejtéke, a hasznot termeli, az azért majd megmutatkozik, ha hagyjuk dolgozni. És nekünk, különféle szervezeteknek, a vezetőinek és a szervezetek alvezetőinek is, és igazgatóinak is az a feladata, hogy a nyugodt termelést biztosítsa a gazda számára. És minden olyan plusz dologtól igyekezzék mentesíteni, ami nem ebbe van. Mert ő akkor tudja kifejteni legjobban az értékeit, eredményeit, hogyha számára nem idegen területen kell mozognia, nem neki kell megvívni a küzdelmet idegen tenyésztőszervezetekkel, és hagyd ne soroljak különféle jogszabályokat. És ez a felelőssége azoknak az embereknek, akik a közérdekében tisztséget vállalnak. Nos, ehhez kívánok önnek erőt, egészséget. Lesz dolga bőven, bizonyos vagyok benne. És azt gondolom, hogy érdeklődéssel várjuk a híreket, amelyekről természetesen az eddigekhez hasonlóan beszámolunk. Köszönöm, hogy megtisztelt. Köszönöm a meghívást. Kedves nézőink, az Agrárinfot látták, vendégem pedig a Magyar Állattenyésztők Szövetségének új elnöke, Zászlós Tibor volt. Maradjanak továbbra is velünk, minden jót kívánok a jövő heti viszontlátás reményében. Viszontlátásra!